Sziasztok! Ma három kisebb Q-menes készletet fogunk megnézni a Transcollector tematikából. Van benne 2 dinoszaurusz, egy Pterodactylus és egy Ankylosaurus, és van egy hagyományosabb állat, a cápa képében. Ezeket a dobozokat még mindig szokni kell, rájuk nézek és káprázik a szemem a nyomtatásuktól. Na, 3 kis készlet, vágjunk bele a bemutatóba. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! Ahogy mondtam, 3 kis dobozkánk van. Természetesen, mivel egy tematika hasonló a felépítésük, elején van a főmodellünk, szivárvány színben pompázik, ahogy mozgatjuk, tényleg mindenfajta szín végigvonul a dobozokon, nem is nagyon mozgatom, mert az én szememet tényleg inkább csak zavarja. Mindegyiken rajta van a Q-man márkajelzés, és a bal alsó sarokban látszódik, hogy mindegyik kis modell átalakítható közvetlenül egy kockává, tehát egy ilyen mágikusan áttranszformálódó állatról van szó, aminek a végén kapunk egy szabályos kockát. Ezek a kockák itt látszódnak is az oldalakon, például az Ankylosaurusé, mindkét oldalon ezt mutatja be, de van egy sárkos, kék, az Ankylosaurus sárga, és a vörös a Pterodactylus. A hátulján láthatjuk a 3 modell kisebb verzióban, mutatja magát az átalakulási folyamatot, hogy lehet összecsukni, összehajtani. Erre kíváncsi leszek egyébként. Ugye Transformers-es Lego készleteknél láttunk már ilyet, hogy a kész modellt át lehet alakítani, és egyébként ebben a szériában úgy látom, hogy 4 fajta modell van. Ez a 3, meg még van egy Kilin nevezetű mitikus lény. Ez hasonlít egyébként a Kirinhez, a Monster Hunter játékokban találkoztam vele. Hát nézzük bele a Pterodactylusnak a dobozába. Most azt fogom itt a videóba kimondani, mert a felépítése valószínűleg ugyanaz mindnek. Valószínűleg nincs hatalmas tartalom, hiszen aprócska dobozokról van szó. Azért jó masszívan össze vannak rakva. Aprócska doboz, aprócska tartalom, 3 picike zacsi, és van itt egy matricaév, itt az összerakási útnatóban van 6 pici matrica, és ez a régi haver, tök rég raktam már össze olyan készletet, amiben ezek a kinyitható összerakási, összeépítési útmutatók voltak. Itt van maga a folyamat, hogy lehet Pterodactylusból a kockává, és a kockából a Pterodactylusszá alakítani. Szimplán 19 lépés után pedig kész lesz a Pterodactylus maga. Kíváncsi vagyok Q-menes elemminőségre, mert ilyennel még nem volt dolgom. Egyébként némi alszámozás van, és ez a -3-as, -2-es, ez pedig a -1-es zacsi, meglátjuk, hogy sorba kell haladni. Valószínűleg ez a 2, ez tök ugyanaz a tematika, 2 ilyen kis lepedő, 3 zacsi, valamint egy minimális matricaív. Belekezdek, és akkor mindjárt megnézzük mind 3 modellt együtt, valamint az átalakításukat is. Hisz a 3 fegyverekkel felszerelt futurisztikus élőlény, vagyis hát ezek szerintem inkább robotok lennének, amik ugye át tudnak alakulni. Először ezt a kis Pterodactylust raktam össze, amin egyébként a Dragon felirat van. Matricákat kellett rájuk ragasztani mindegyikre, pár darabot. Hát a feje az egy picikét érdekes, de van foga is, van taréja, van fegyverzete, karmai, lába. Annyi, hogy igazából alapjáraton a 2 lábán nem nagyon áll meg, mert elrántja a feje, ahhoz még hátrébb kellene állítani. Hát nem sok egy pár tucat darabos készlet, viszont mindegyik készletben vannak tök jól kinéző elemek. Ezek a csillogók, ezen ilyen sötét, bordó színű elemek futnak végig. Ezek nagyon tetszenek rajta. Kis egyszerű, de nagyszerű modell. Egyébként elég pepecsek ezek a modellek. Itt van az Ankylosaurus. Kinézetre talán ezt tetszik egyik legjobban. És nézzétek meg ezeket a aranyozott hatású elemeket. Ezek nagyon-nagyon jól néznek ki. Hát a jó, kicsit új lenyomatosak, ugye megfogdostam őket, itt a feje, szája, az egyébként mozgatható. Ugyanúgy, ahogy a Pterodactylusnak itt is a testrészek, azok különféle ízeken vannak,
tehát lehet őket szabadon mozgatni, állítani. A hátulján van egy kis fegyverzete, tarérész szintén, ami végigfut, van itt egy nagyobb ágyú. Nekem ez a Dino Lovagok című mese jutott eszembe, ami volt egykoron, nagy kedvencem volt gyerekkoromban, csak abban igazi dinoszauruszokon lovagoltak. A kis bunkó is ott van a farka végén. Nem néz ki ő se rosszul. És ugye van a cápánk, még nem tudom, hogy megalódó lenne, Shark felirat van rajta, itt a farkán, ezen meg ezek az ezüstös, krómozott elemek érvényesülnek. Ez is tök jól néz ki, és egész ötletesen van megcsinálva a szája, talán ez a legjobb rész a 3 modellben, a cápának a szája. Ezekkel a fogakkal, ahogy meg van csinálva, az tetszik. És neki is természetesen mozgathatók az uszonyai, a farok része, valamint a feje is. Úgy gondoltam, hogy ezeket így külön mutatom be közelről, mert hát elég picik, és mindjárt eldöntöm, hogy melyiket alakítom át a kockává, megnézem, hogy melyiket a legegyszerűbb, és akkor még azt megnézzük külön, hogy hogy is néz ki. Nem fogom mindhármat. Végül úgy döntöttem, hogy mivel saját lábán az áll meg legnehezebben, ezért a Pterodactylust fogom kockává transformálni. Egyébként sokkal egyszerűbb volt, mint vártam. Egész logikusan van kidolgozva, alapból úgy kell ugye összeépíteni, hogy az ízesüléseket, ahogy behajtod, tök jól egymás mellett elmenjenek. Egyedül talán ez az oldala egy picit szabálytalan, tehát nem szabályos négyzet alapú, de a többi része az egészen jól néz ki, tehát mondhatni, tényleg egy kockát kapunk, igazából ezt így a talpának lehet használni, és akkor tényleg egy kocka. Igazából ezen nincs mit tovább regélni. Én a másik 2 kis élőlényünket, robotunkat, azt most nem fogom kockává alakítani, csak szerettem volna az egyiken megmutatni, esetleg, hogyha ti majd beszerzitek, vagy gyerkőcnek is kíváncsiak vagytok rá, akkor majd megcsináljátok együtt. Az építőjáték.hu weboldalán mindhármat meg lehet vásárolni. Őszintén szóval nem néztem meg, hogy a 4-et be lehet szerezni, de azért valószínűnek tartom. Ha nem, akkor nem. Én köszönöm szépen nekik, hogy elküldték ezeket a kis készleteket bemutatásra, már csak ezek miatt a fényesebb elemek miatt megérte, és az még egy plusz bónusz, hogy valószínűleg ezek saját gyártmányok, most nem tudom, hogy csak a Q-man használja-e ezeket az elemeket, de a Stadokon bizony vannak feliratok, egy bizonyos, már is megkeresem nektek, csak egész sok helyen le vannak fedve, és nem feltétlenül látszik, egy bizonyos Enli nevű gyártónak az elemei, alkatrészei, ezekről még nem hallottam, de rengeteg elemen rajta vannak, és nagyon jó minőségű. Tehát magukkal az elemekkel, az összepattanással, a tartással egyáltalán nincs probléma. Hogyha a Q-man-es készletek ilyen alkatrészekből állnak, akkor szerintem nem lehet panaszunk. Úgyhogy, ha érdekelnek a készletek, a videó leírásában megtaláljátok hozzájuk a linket. Dobjatok kommentet, hogy ezek a kis apró készletek mennyire tetszenek, az átalakíthatóság, hogy szétszedés nélkül meg lehet ezt csinálni. Dobjatok rá egy lájkot, mármint a videóra, iratkozzatok fel a csatornára, hogyha tetszenek a tartalmaim, és hamarosan érkezem a következő bemutatóval. További szép napot nektek, vigyázzatok magatokra, sziasztok!